Zsuzsi, beteg leszel, Zsuzsi! Nem mondod? Hát ilyent még Eládban nem láttam. Nem is volt már régóta. Hát ez nagyon be. Várjál, hol? Elvitt egy autót, meg egy egész kukát, egy nagy zöld kukát elvitt a víz. Hát azt mondod, hogy nem lehet a canyonba bemenni? Á. Bazd meg nekem, Csak így jársz, mint én. nekem a canyonba kell menni. Hát sok sikert! Szia! Shabbat shalom! Shabbat shalom!